Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. A mai epizód nagyon közel áll a szívemhez. Most két filmsorozatról fogok nektek mesélni, amik a mai napig nagyon-nagyon híresek Magyarországon. Bár egyik sem magyar, valamiért mindkettő a magyar kultúra része lett. Én is kiskorom óta néztem ezeket a filmeket, ezeken nőttem fel, és bár elég régi mindkettő, a 70-es, 80-as években készültek, a mai napig mennek ezek a filmek a tévében Magyarországon. Nézzük, miért szeretik annyira a magyarok a Bud Spencer és Terence Hill filmeket és Columbo hadnagyot. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSissi. Szerintem kezdem Columboval, mert az régebbi filmsorozat. Nem tudom, hogy ismeritek-e, ez egy amerikai krimi sorozat, amiben Peter Falk játsza Columbót. Minden részben egy új gyilkossági ügyet kell megoldani a Columbo hadnagynak, aki természetesen nagyon intelligens és furfangos, és mindent megold. Sokszor előjönnek ugyanazok a viccek minden részben, például, hogy nagyon alacsony Columbo fizetése, és mindig ugyanabban a ruhában van, ugyanazt a ballonkabátot és nyakkendőt hordja, illetve minden részben megemlíti a feleségét, amikor a gyanúsítottakkal beszél, de soha nem mutatják a feleségét. És a magyar nyelvben elterjedt szállóigeként az is, hogy olyan, mint Columbo felesége, ami azt jelenti, hogy nem létezik. Rákerestem, hogy milyen élő példák vannak, és ezt dobta ki a Google. Elég szomorú példák. Az egyik az, hogy a pedagógus béremelése olyan, mint Columbo felesége. A másik pedig az, hogy a normális bér olyan, mint Columbo felesége, senki nem látta. De hát gondolom, hogy nem vártatok vidám példákat. Miért lenne bármi vidám, ami magyar? Ugye, furcsa lenne. Én is meglepődnék. Lehetett volna például az, hogy az alkoholizmus Magyarországon olyan, mint Columbo felesége. Nem létezik. Vagy a pessimizmus olyan, mint Columbo felesége. Senki nem hallott róla Magyarországon. Tehát nem ezt találtam, sajnos. Szóval, ez kiskorom óta ment a tévében mindig, és nagyon szerettük. Természetesen magyar szinkronnal néztük mindig, és egyébként az ihlette a mai epizódot, hogy pár nappal ezelőtt elkezdtem újra nézni a Columbót, és annyira furcsa, rájöttem, hogy én soha nem láttam angolul, csak magyarul. Így is abszolút élvezem persze, de örökre itt lesz a fülemben Peter Falk magyar szinkron hangja, Szabó Gyula hangja, amikor meglátom Columbót. Én amúgy imádom a magyar szinkront, attól függetlenül, hogy már szeretek mindent eredeti nyelven nézni felirattal. Szerintem zseniális a magyar szinkron, ezerszer viccesebb, nagyon királypoénokat találnak ki, és szerintem tök jó, hogy van ilyen opció is, hogy lehet eredeti nyelven is, és magyarul is nézni egy filmet. A zseniális szinkron mellett még azért is szeretik a magyarok Columbót, mert elvileg magyar felmenői voltak. Mindenki magyar. Amerikában született a színész, Peter Falk, de azt olvastam, hogy anyai ágról voltak magyar felmenői. Találtam egy olyan cikket is, amiben azt írják, hogy létezik egy olyan legenda, miszerint Peter Falk a híres magyar újságíró Falk Miksa leszármazottja. Ezt akkor találtam, amikor arra kerestem választ a podcast felvétel előtt, hogy van-e valami konkrét oka annak, hogy a Falk Miksa utcában állítottak szobrot Columbo hadnagynak és a kutyájának, mert igen, annyira szeretjük Columbót, hogy szobrot is állítottunk neki Budapesten a Falk Miksa utcában. És attól függetlenül, hogy a 70-es években jött ki az első rész, még mindig megy a tévében, még mindig foglalkoznak vele, írnak róla, emlékeznek rá a magyarok. Amikor rákerestem, rengeteg aktuális, vagy ilyen 1-2 évvel ezelőtti cikk született róla. Nagyon tetszett, amit a 24.hu oldalán írtak róla, hogy Columbo alkotói biztos bíztak a filmsorozat sikerében, de azt talán még ők sem gondolták volna, hogy 50 évvel később
egy kis kelet-európai országban naponta 4 csatorna vetít majd Columbo epizódokat. Ez egy 2021-es cikk, nem tudom, hogy most ebben az évben is megy még a tévében néha, de hát értitek a lényeget. Na, szerintem ennyit Columbo hadnagyról, és akkor mesélek még nektek egy kicsit a Bud Spencer és Terence Hill filmekről. Én nagyon sokáig nem tudtam, hogy ők nem amerikai színészek, és más nevet használnak. Mindketten olasz színészek, és egyébként olasz nevük van, de Bud Spencerként és Terence Hillként váltak híressé. Vicces, hogy Magyarországon híresebbek, mint Olaszországban, legalábbis mindenhol ezt írják róluk Magyarországon, hogy mi jobban szeretjük őket, mint az olaszok. És legtöbbször azt mondják, hogy ez a magyar szinkron miatt van. Én ezzel teljes mértékben egyet tudok érteni, zseniális, úristen, annyira rohadt viccesek voltak ezek a filmek. Nekem a Kincs, ami nincs című film volt a kedvencem tőlük. Kívülről tudtuk az egészet a bátyámmal, együtt mondtuk a tévével a szöveget, és mindig fetrengtünk a röhögéstől. Akkor is, ha már 50-szer hallottuk ugyanazt a poént. Nem is tudom, mi lenne a jó műfaj megnevezés, talán akció, vígjáték. A két főszereplő mindig valami bajba került, és utána együtt próbáltak meg kijönni belőle, és közben osztották a pofonokat. Tényleg ez a két lényege volt mindegyik filmnek, a humor és a pofonok. Ha 2 szóval kéne összefoglalni a Bud Spencer és Terence Hill filmeket, akkor ezt mondanám. A mai napig játsszák ezeket is a tévében, és karácsonykor is mindig volt Bud Spencer. Nem tudom, hogy most ebben az évben is még mindig játsszák-e, de pár évvel ezelőttig még volt, abban biztos vagyok. Bud Spencernek is állítottunk szobrot Budapesten a Korvin sétányon. Bud Spencer egyébként úszó és vízilabdázó is volt, és ez is közrejátszik abban, hogy a magyarok felnéznek rá. Ez a két sport ugye elég fontos nálunk, és ezekben általában elég jók vagyunk. Nagyon aranyos egyébként a szobor, az igazi olasz neve van ráírva, Carlo Pedersoli, és egy idézett Terence Hill színésztársától, hogy mi soha nem veszekedtünk. Ezt Terence Hill mondta Bud Spencer temetésén, mivel minden film arról szólt, hogy valami bajuk volt egymással, de a való életben jó barátok voltak. Na, remélem, hogy érdekes volt ez az epizód. Írd meg kommentben, hogy ismered-e ezeket a filmeket, és hogy mit gondolsz a magyar szinkronról. Még egyszer köszönöm szépen a Patreon tagok támogatását, és külön köszönet Rafaelnek, a podcast legnagyobb támogatójának. Ha szeretnél te is csatlakozni a több mint 250 taghoz, és egy friss, modern szemszögből megközelíteni a magyar tanulást, azokkal az anyagokkal, amiket Patreonon találsz önálló tanuláshoz, akkor irány a patreon.com/Hungarian with Cici. A leírásban megtalálod a linket. Köszi, hogy itt voltál, nem sokára találkozunk a következő részben. További szép napot!